Az idei főzőverseny a jelentkezőkben volt a legkülönlegesebb, hisz várakozáson felül teljesítettek a csapatok. Tavalyhoz képest 11 csapattal több nevezett a főzőversenyre. Ez volt a Kárpát-medencei disznótoros főzőverseny 4. kiadása, és egyre jobban fejlődik, de hogy ekkora lépésbe ezt még mi se gondoltuk volna. Lassan kinőjük a város főterét, ahol ez a rendezvény zajlik, habár itt lenne a helye, mert ez a környezet nagyon megfelelő, de kell gondolkozzunk azon is, hogyha ilyen lépésekbe lépünk előre, akkor hol lesz a következőnek szervezve. Lehet, hogy még egy év belefér itt, de majd biztos, hogy új helyszínen kell gondolkozzunk. A hagyományőrzés szempontjából nagyon fontos, hisz ugye hagyományosan vágják még a disznót itt nálunk, persze kábítás után csak, feldolgozzák, és ezt szeretjük népszerűsíteni, bemutatni. Nagyon érdekes volt az érdeklődés a külföldiek részéről is, hisz nagyon sok csapat nevezett egész Kárpát-medencéből. Volt vendégcsapat Vajdaságból, volt a Felvidékről 2 csapat is, Magyarország területéről is, vagy 6, és Lengyelországból is. Nagyon érdekes volt, nagyon figyeltek, hogy mellettük ki, hogy készíti, mit készít, milyen nyersanyagokat használ. Az volt a kitétel, hogy disznóvágás alkalmával készítendő ételeket mutassunk be egymásnak és a közönségnek. Nagyon nagy volt az érdeklődés, úgy érzem, hogy a Városnapok programjának egyik kiemelkedő rendezvénye, hisz nagyon nagy érdeklődés övezi. Nagyon sok finom dolgot főznek, külföldiek jegyzeteltek, hogy ki mit, hogy készíti. Nagyon érdekes rendezvény volt. A jövőre milyen elképzelések vannak még a tarsolyban? Kellene bővíteni, más ételekkel is gazdagítani. Olyan csapat van, aki teljes menüsort készít, most már ebbe az irányba is el fogunk mozdulni. A zsűrizésnél pedig külön szétválasztani, hogy káposztástoros ételek, egyéb toros ételek, tehát vannak elképzelések a jövőre nézve. Fontos a hagyománynak a megőrzése és a továbbvitele. Nagyon szép rendezvénynek lehettünk tanulni a színpadon. Az erdélyi szabadtűzi lovagrend lovagavatója volt. Nagyon szép ruhákba felöltözve lovaggá ütöttek szakácsokat, ezáltal a lovagrend tagjai lettek, és apródokat is beválasztottak. Böjte atya, Szent Anna otthonának gyerekei közül is vannak, akik szeretnek főzni, és ők lettek ennek a lovagrendnek az apródjai. Ami érdekesség volt, hogy a külön csapatok nagyon készültek, tehát tájékoztató anyagot kértek előző főzőversenyekről, hogy mi az, hogy a sátrat is díszíteni kell, meg a körülvevő karámot, mit kértek hozzá, díszítőelemeket tőlünk is, de nagyon sok mindent hoztak, kezdve Mikulás sapkától, kötényeket hímeztettek erre az alkalomra, a Gyergyószent Miklósi főzőversenyre, tehát nagyon komoly hozzáállás volt az ők részükről is. Ellenben a helyiek se maradtak le, mindenki igyekezett szépen kidíszíteni a sátrát. Össze van írva, hogy ki mit főzött, ebből majd lesz egy lista, amit elemezni fogunk a továbbiakban. Ami még érdekessége volt a főzőversenynek, hogy adományok ellenében lehetett elfogyasztani az ételeket. Ki volt mindenkinek helyezve egy adománydoboz, ami egy mozgássérült gyereknek a iskoláztatására és az elkövetkezendő műtétjeire volt felajánlva. Elég szép összegek gyűltek össze. Nagyon profi szakmai zsűrink volt, igaz, hogy a civil szféra is képviseltette magát, de
nagyon profin szakmai szempontok alapján zsűrizték az ételeket, tehát szám szerint nézték a csapatokkal, nem voltak kapcsolatban, számmal érkeztek be az ételek, elemezték, hogy miből készült, mennyire van elkészülve, mi nagyon szigorú feltételek voltak. A Kárpát-medencei disznótoros ételek versenyére egy önálló vándordíjat ajánlok föl. A Hídkárpátú kupát szeretném bemutatni. Ezt a vándordíjat minden évben a zsűri megítélése alapján a legjobb teljesítményt nyújtó csapat kapja meg. Tehát köszönjük szépen, szóval közöttünk.